Na hát, sziasztok! Én Domi vagyok, és itt lennénk egy újabb Minecraftos videóval. Igen, a Teams-el. Na és hát akkor játszunk is. Várjál, kivágom. Na hát akkor mindjárt kezdődik is ez a cucli meccs, mondjuk úgy. És én kék vagyok megint. És 3 kéken, szóval jöjjön már egy kibaszott ember. Az jó, 2. Jussz, na, szedd már ki. Oké, és akkor gyorsan vaskard. Csináld már. Így. Sír és vaskard. Milyen szerencsés ember vagyok. Blue, az milyen? Húps, húzzál innen. Gyere már le, nyomorék. Invisible, gyere fel te is. Most lefagytatok? Mert én lefagytam aztán. Akkor ezt szarrá verjük. Most már mehet. De már lefagyott mindenki. Minden egyes ember lefagyott. Ez most így szar. Hallod, ez így nagyon fos. Áj, na én meg fogok halni. Hopp. Ez így szar. Na, most. Most sem mozognak az emberek. Nem is nyitottam ki semmilyen chestet. Ez a videó nagyon bagos lesz a hülye szerverjük miatt. Azt a végén mindjárt kiadja, hogy Dominik megdöglött. Azt a végén hozzám se értek. No, de csináljak már valamit. Elment a wifi-n, vagy mi? Nem. Hát van wifi, hát akkor meg... Istenem, de bagolok. Na jó van, nem is. Na hát itt is lennénk a következő meccsel. Az előbb azért nem izéltem, mert nagyon szar volt az egész. Beloggolt a szerver, és nem tudtam játszani rajta, senki nem tudott, és ezért ki kellett lépnem. Szóval mindjárt kezdődik. 30 másodperc, és már 3-2. Újra jó kezdtem. Na, akkor kezdjük is. Húha, az nem szar kezdés. De nem is annyira jó. Kinyírjam a késred, akkor ezt kinyírjuk. Mert ennek van íja. Nekem meg nincs nyilván. Segítsetek, csávókák! Mind a 3 követ. Ott egy piros. Ha bár bent is van, segítség már, hallod-e? Most 2. Most meg tudjuk ölni, segítség, Snoop. Basszus, ez megöl minket. Zsír. Ez az. Vett kajám. Mi van, Nob? Mit nézek ez zsírra? Ha, te Nob. Na mindegy. Az a lényeg, hogy baltás lettem. Mi a szar lov? Hát vele te vagyok, te fogyatékos. Ne pazarold az íjadat. Vagy a nyíladat. Ilyen szarokra. Ránk.
Egyetlen egy kék van, amit én fogok megölni. Most videóban levadászlak. Ezt felrakom YouTube-ra. Ha bár mindig is felrakom az ilyeneket, hogyha játszok. Ez egy piros. Nézd be ott, meg belenézek ebbe. Cinema City-be. Amúgy nem az, de mindegy. Akkor átások így, nézd. A franci nem lehet átásni. Shut up, no. Shut up, no. De hova buhatott el a cigány? Egyszer játszottunk a második csatornámnak, aminek az a neve, hogy Adrien Chef. Na, az a másik csatornám, azt is nézzétek meg. Abba egyszer játszottunk, a hülye gyerek ott volt, ott elbújt a sarokba. Nem is éreztem, hogy ott van, de nem tudtam, csak tippeltem, hogy éreztem. És ott volt a csávó, beléptünk és megöltük. Nagyon kemények vagyunk. Most ez nem esett jól, szallag. Ez se. De miért bagolok? Nem is léptem ki. Nagyon menő ez a kezembe, ez a gyémánt fejsze. Most, ha bagol a videóban, akkor én nem rakom fel YouTube-ra. Általában nem megnézem a videómat. Nem mindig, de hát azért megszoktam. Fúvaszett. Könyörgöm. És vaskard is. Hát ez nagyon menő. Nem baj, a kard az menő, mint a balta. Nem tudom miért, de hát én így gondolom. Olyan szar nem lehet enchantolni. Pedig tök jó lenne. Most így a fejvek és még enchantolom. Először így csinálok egy ilyet. És enchantolás. Nem tudok enchantolni. Megnézem a chesteket, hát ha van valamelyikbe valami. Azt a rohadt! Milyen újra töltöttek? Ezt a végén még diakartam lesz. Tényleg újra töltöttek. Azt a... Már hogy nincsen dia. Mikor ez? Szopatás, nincs dia. Tényleg nincs dia. Ez pont a csávónál lesz dia, mi? Wolf Lash 600. Jó van egy angol videós, Pressure Place, vagy nem tudom mi a neve. Én magyar vagyok, és németet tanulok, szóval nem tudom. És ott is van valamilyen pro játékosok, azok ilyen full pro. És mindegyiket úgy hívják, hogy Pressure, vagyis Wolf Lash, Pressure Place, meg ilyen hülye nevek. És az pont Wolf Lash. Na ez volt az a ház, itt bejöttünk, és egy csaj így gubbasztott, itt volt, shiftet. Nagyon jól swag. Ezt ki kellett mondanom sokszor, de amíg unatkoztok, majd talán indítok egy zenét, és könyvünk 2 dia. Akkor ne. Elfogadom. Jaj, csak legyen már vége, mert szar el akarok verni valakit. Istenem, ezt most itt fog blikálni, fogadjunk. Na, írtam volna. Az is a legkönnyebb helyem. Jó, 2 perc, aztán végaréna. Valaki vadásza már le. Most itt középen tübzölünk. Amúgy... Ja. Újra töltöttek a ládák. De Dio nem találtam. Jó van, majd egyáltalán egyes diát nem találtam. Jó, akkor ne legyen gyémánt se. De bugtól látok chesteket. Akkor oda felmegyek. Nem tudom miért, de felmegyek. Akkor azt mondja így. Akkor nem itt kell felmenni. Hát akkor hol? Jaj, de ez nehéz. Itt. Így. Shift-tel lehet menni.
Igen, csak lehet nem lehet. Leestem. 1 perc. Aj. Lenne már valami TP, vagy valami ilyen hülyeség. De miért nem megy? Na jó, azt a... Hoppá! A franc, nem esek le. Nem esek le. Nem? Akkor is nem. Nem estem le. Szarakszik, és nincs dia. Vas volt, de mindenket full vas szetem van. Hát ha ezt lejátszuk, akkor emberek, vége lenne a videónak. Igen, és győztünk. Esélye nincs. Mondom, itt shiftelget ez a kis hülye. Zsír, győztünk. És én öltem meg, és megvan ott a baltám. Hú, de jó. Na hát emberek, ennyit volna a videó, remélem tetszett, sziasztok!